Margucs. Herceg gázolja el. Játékvezetők egyeztetnek, hogy mi legyen az ítélet a 7-es mellé. Videózás lesz. Elég csúnyán és elég sérülésveszélyesen ütközött ott Herceg Jesper Marguccsal. És piros lappal büntetik a csurgóiak játékosát, azt mutatják, hogy a vállával szabálytalankodott durván. Ott a jobb vállát befordítja, és ugye még Márquez, illetve Margucs is oda beakasztotta a labdát. Így hát, a góllövőjét veszíti a csurgó.